Nincs, de van. Tehát megy! Fogd Székely. meg! Hosszúra! Ez nem jött be. Megy megint! Ja, oké. Az se jött be. Mindig elkések vele. Au, nem voltam Gravity Gun-on, szopok. Ilyen vagyok, mert nem Suicide Panda, szóval. Nekem meg nincs aknám. Ami... De már van aknám! Na, akkor jöhet, várjál. Várjál, hol vagy? Itt vagyok. Sumák? Közti. Dobozpáncél! Gyere! Megy! Ott van mellette Ó, kikerült a combine-ból. Hát még. Push! Várj még! Push! Ropancs! Double kill. Ó, zsírember. Koga! Szia! Tudom. Kogas körbelőttelek, nem baj. Ez egy kogas ő. Hagyjál gránátot! De nincs! Vagy van, nem tudom. Nézd már meg! Van. Megy! Na, adjad! Icire! Fogd meg! Picur! Afran! A pitúr! Au! Add ide a pitúr! Koga, add ide a pitúr! Megy! Au! Te megbökted! Bökném a sunádat, te! Szúrnád? Au! Szúrnád? Bándom étinket. Szúrnád? Elném. Kéne megint kihozni egy dzsihadot. Hát CFK Fanda, merre vagy Fanda? vagyok, közt. Ott vagy-e? Ott a Koga! Ott az ott! Adjad már! Megy! Ne rövidre! Azaz! VTF dzsihad! Dzsihad, pozd! Van egy mindig hagymát találni. Igen, hogy te mindig hagymát találod, te nem baj, ilyen nem. rám irányuló aimbotter vagy. Adjad! Ne! Cheatelnek. Adjál már! Nuning Orange, az kívánatos. Ez tényleg Nuning Orange. Adjál gránátot! Adjál gránátot, te ezt a szart! Sarok csiszó. A baraszkos Ját jön! VTF dzsihad. Végre, szabadon! És ilyen tarkóstalker pózban estem. Élni, nyugalom! Ívólé. Ezt élőben kéne csinálni. Kajakra kéne élőbe podcastolni, az lehet, hogy meg lesz. Az én zsíros bajszúgépemmel. Adjál! Kuga! Kogát tarkon nyomtam egy szekrényjel. Konga! Szopás. Felnyalom a padlót. Ne, azt ne! Föl ne nyalja fel a padlót, pedig tiszta lesz. Székely, mindig 2 centiről tisztelem pofán fűrészlappal. Sovát meg 2 centiről tisztel pofán fűrészlappal. De ne bízd el! Ó, csad el! De ne bízd el! De ne sumákkal! Várj, hogy font! Ivólé, barackos ivólé. Oh my god! No my god. Hülye vagy. Hagyd majd rakni, olyan epikusan Ó, szokott lenni. Mi van? hogy verném a lyukad. Olyan epikusan röpködik a Tudom. ragdollad. Oké. Use Epic Flyer. Hagyma adj ez... Nem látod a... Hagyma adj ez ilyen epic ragdoll. Epic Flyer. Sumák, ső. Ne engem! Tudtam, valami összejátszunk, Panda! De rossz Azt hiszem. tudtad. Nem amúgy jól tudtad. Egy ideig. Ouch! Egy ideig. Szerzek neked a... Jó, de neki stream. Jó, száj székely, szabadon, mint anyád a jó madár. Crowbar. Kéne. Kajakra hollócső. Crowbar. Panda, valadra! Hollósáv. Gyere! Van, Itt vagyok fent Van az a egy ranka. platformon. Látlak téged de székely, nagyon küzdök székelyjel! Ne! epikus csatát bírsz vele! Én futok! VTF dzsihad. Nagyon jó nézni ezt az epikus csatát! Megy! Panda! Ott a csomag! Fogd Várjál! meg! Még most! Fogd meg! Életben maradtam! Életben maradtál, te VTF dzsihad geny.
Gag. Csomag! Banda mögötted! Jaj, itt a csomag! Nincs életem! De nem is lesz! Indirect explosion. Vidd a csomagot! Banda, mögötted! Mögötted! Nem, Sumák, te hülye vagy! Fogja valaki meg a csomagot! Én megyek! Á, Ez hogy nem talált? hol a... Doboz páncél. Ott! Robbancs! Megvan! Vagy nem? Nem, Makákó. majdnem megvoltam. Palacsinta sütő. Elbászolj. Jó Palacsinta lenne valamikor sütő. menni koncert. Kurkasszenya. El szeretném aknát. Halacsinta sütő. Sumák, nem akarod Kurka anyádba szenyó. ver? Volé. Barackosi volé. Barack vagyok. Van aknám, van aknám! De én Barackosi volé. barack vagyok. Volé. Barackosi volé. Banda, megy a csomag! Ne, az hosszúra ment, hopsz! Az, várjál. Fusd be, fusd be! Oké, mehet. Azaz! De érted, double kill, de azért multi kill. Gyere ide, hagyma! E? Csupak szavazott volt fakat. Fogd meg a csomagot! Megfogtam a csomagot, de eldurrant. Volé. És közben cseszkednek HP csomaggal. Volé. Hagyma! Ott a csomag! Ott középen! Ne engem lőj! De Sumák, kurva anyád! Sumák az dobta egy cigány. Foga, nyomjuk a csomagokat, oké? Élvező Hogy van. érted, így neki le? Jó, meg Aha. kell szeretni csomit. Várjál, csomi bombát. Nincs csomi bombám. Repül a pad, aki tudja, hol áll meg. Anyádba. Ah, van csomi bombám! Sumát, te mit nem akarsz még hozzám vágni? Téglát. Na. Azt is vettem el hozzám, úgyhogy... Tankmandat! Ott a csomi bomba, fogd meg! Várjál még. Robbancs! Robbancs! Következő tiéd! Még akarok. Dzsihád. Dobj a pandának egy csomi bombát! Hol van Pandi? Itt van. Ott van panda. De! Fogja valaki meg a Panda csomi C. bombát! Alestem! Én elfogtam. Megfogtam a csomagot, de robbant a kezembe. Tankbanda, ott a bomba. Hol? Ott. Ah, látom! Ott előtted! Ja, Sumák! Ez olyan jó játék, nem? Au! Ez mi a retek? Ez cheat! Ez egy retek! Doboz páncél. No weapon, mother. Motherfucker, persze. Motherfucker! No fest. Valaki lő. Na. Koga, adjál már egy szét. Hát az van itt Granát. Lugannal, Ott a Lofest. csomi. Fogd meg! Ott a csomi. Itt a csomi. Adjál még. De nincs csomi bombám, most már van. Van csomi bomba. Verjem már. Panda! Cheat! Megy a csomi bomba! Megy! Várjál. Hol van? Melletted, mögötted! Fordulj meg! Ott van! Várjál. Várjál, Puss! székely. Push! Sumákot meg. Robbancs! Fogd meg a csomi! Fogja meg valaki a csomi bombát! Hol van? Fogja már meg valaki a csomi bombát! Ott De van hol van? középen! De hol középen? Van Forduljatok közép. meg! Jó, már látom. De az nem közép, az szél. Majdnem, na. Ennyi a csomag, Hogy érted? szélen. Special charge. Nem a tiéd. Koga, nem szeretnéd anyukádat kielégíteni szexuálisan? Nem baj. Nem. Várjál. Vidd a bombát, vidd a bombát! Robban! Nem tudom, mert eltalált Sumák. Megy a csomi bomba. Vége a menetnek. Már. Szerintem itt kéne megállítani a felvételt, nem gondoljátok? Na, szóval a szkortáblával búcsúzunk, úgyhogy ső, emberek. Ső.